Sírák fiának könyve 21. rész Védkeztél, fiam, ne tedd még egyszer, is előbbi bűneid miatt is imádkozz, hogy megbocsássák neked. Fuss a bűntől, mint a kígyó színétől, mert ha közelmész hozzá, hatalmába kerít. Foga, mint az oroszlán foga, megöli az emberek lelkét. Minden törvényszegés, mint a két élő pallos, csapására nincsen orvosság. Az erőszak és az igazságtalanság felemészti a vagyont, s a túl gazdag házat tönkre teszi a kevéség, így pusztul el a dőfös vagyona. Eljut a könyörgés a szegény szájából Elohim füléhez, és sietve megjön számára az ítélet. Aki gyűlöli a feddést, a bűnös nyomán jár, de aki féli Elohimet, az magába száll. Már messziről megismerni a vakmerő szájhőst, és kisiklását észreveszi az okos. Aki más költségén építi házát, olyan, mint aki télen gyűjti köveit. A bűnösök társasága kóc csomó, és végezetük tűzláng. A bűnösök útja kővel van egyengetve, de a végén alvilág van, sötétség és bűnhődés. Aki megtartja a törvényt, úrrá lesz érzékein. Az Isten félelem Betetőzése pedig bölcsesség és okosság. Nem lehet azt megnevelni, aki nem okos a jóban. Van okosság, amely bővelkedik gonosságban, de nincs valódi értelmesség, ahol keserűség van. A bölcs tudása növekszik, mint az árvíz, és tanácsa, mint az élővíz forrása, el nem apad. A balga szíve törött edény, nem tart meg semmiféle bölcsességet. Bármi okos szót halljon az értelmes, dicséri azt, sőt rádással szolgál. A feslett is hallja, de nincs az ínyére, azért a háta mögé hajtja. Olyan a balga beszéde, mint a teher az úton, az okos ajkán azonban kedvesség van. Lesik az okos száját az összejövetelen, és szavait szívükre veszik. Olyan a bölcsesség a balgának, mint az elpusztult ház s az oktalan tudománya értelmetlen locsogás. A fegyelem a balgának bék jó a lábán, bilincs a jobb kezén. Fenhangon röhög a balga, az okos ember pedig alig, hogy mosolyog. Aranyékszer az okosnak a fegyelem, karkötő a jobb karon. A balga könnyen teszi be lábát társának házába, a tapasztalt ember pedig elfogódott a hatalmas szín előtt. Ablakon át nézeget a balga a házba, a művelt férfi pedig kívül marad állva. Neveletlenség, ha az ember ajtónál hallgatódzik. Feszélyezi az okos embert ez a csúfság. Oktalanságot beszél a balgák ajka, az okosok pedig mérlegre teszik szavaikat. Szájukon hordozzák a balgák szívüket, az okosok szája pedig szívükben van amikor az istentelen az ördögöt átkozza, ő maga ellen szór mocskolja a besúgó, és gyűlölté válik mindenki előtt. Meggyűlölik azt is, aki vele tart, a hallgatag és okos pedig tiszteletet arat. 22. rész Sáros kővel dobálják meg a lustát, és gyalázatosságáról beszél mindenki marhatrágyával dobálják meg a lustát, s aki hozzáér, rázza a kezét. A neveletlen fiú szégyene apjának, a lány pedig gyalázata. Az okos lány a férje számára, a gyalázatos pedig becstelenséget hoz apjára. Az arcátlan leány szégyent hoz apjára és férjére, nem nézik ugyan le az istentelenek, de ők ketten joggal becsmérlik. Mint a zene a gyász idején, olyan a nem helyén való beszéd, de a verés és fenyíték mindenkor bölcs dolog. Aki balgát oktat, mintha enyvár ragasztan a cserepet. Aki olyannak beszél, aki oda sem hallgat, mintha alvót keltene fel mély álomból. Alvóval beszél, aki balgának hirdet bölcsességet. A beszéd végén azt kérdezi, hogy is volt? Sirasda halottat, mert kialudt a világossága, a balgát is sirasd, mert elfogyott az értelme. Csak kevéssé sirasd a halottat, hisz nyugovóra tért, a mi haszna balga élete azonban a halálnál is rosszabb. Hét napig tart a gyász a halottért, a balgáért és Istentelenért pedig életük minden napján. Ne beszélj sokat a balgával, és ne járj az ostobával. Óvakodj tőle, hogy terhedre legyen, és bene szennyez magad a bűnével. Kerüld el őt, akkor nyugalmat találsz és nem bosszankodsz ostobasága miatt. Mi nehezebb az ólomnál, és mi egyéb a neve, mint balga. Könnyebb elviselni a homok, só és vas terhet, mint az oktalan, balga, istentelen embert. A ház falába illesztett fagerendák széjjel nem válnak, ilyen a szív is, amely bölcs megfontolásra támaszkodik. Sohasem csüggeszti el a félelem az okos elméjét amint a karók magas helyen, s a terméskövek habarcs nélkül a szél rohamát meg nem állják. Úgy a szív sem szállhat szembe a félelem támadásával, ha balga töprengéstől csügged. Mint a szív sem remeg meg soha, csak ha balga töprengéstől csügged. Úgy az sem, aki Elohim parancsai mellett tart ki állandóan. Könnyed csalki, aki megböki a szemet, aki pedig beledöf a szívbe, érzékenységet ébreszt. Aki követ hajít madára, elriasztja azt. Úgy, aki gyalázza barátját, felbontja a barátságot. Ha kardot rántottál is barátodra, ne es kétségbe, mert van még út visszafelé. Barátod ellen, ha sajnálni való szóra nyitottad szádat, ne félj, mert még ki lehet azt egyenlíteni, kivéve a szidalmat, a gyalázkodást, a dőföt, a titok elárulását és az álnok csapást. Mert mindezek után távozik a barát. Szerezd meg barátot hűségét, amikor még szegény, hogy majd javainak is örvendhess. Tarts ki mellette híven szorongatása idején, hogy örökségében is legyen részed. A tűz előtt kájhaszag és füstszál, úgy előzik meg a vérontást is átkok, szitkok és fenyegetések. Nem szégyellem menteni barátomat, nem rejtőzöm el színe elől, és tűröm, ha baj ér általa engem. Mind, aki hallja, óvakodik majd tőle. Bár lenne őre számnak, és jól záró pecsétje ajkaimnak, hogy el ne essen miattuk, és vesztemre ne legyen nyelvem. 23. rész Adonai, Atyám és életem hatalmassága, ne hagyj engem kényükre, kedvükre, és ne engedd, hogy elessen miattuk. Bárcsak ostort tartanának készen elmémnek, bölcs fenyítékét szívemnek. Hogy ne kíméljenek engem tévedéseik miatt, és el ne nézzék botlásaikat. Hogy meg ne sokasodjanak tévedéseim, el ne szaporodjanak vétkeim, és meg ne gyarapodjanak bűneim hogy lene roskadjak ellenfeleim láttán, és örömét ne lelje rajtam ellenségem. Adonai, atyám és életem hatalmassága, ne hagyj engem ajkam önkényére. Ne adj nekem fenhéjázó szemet, tarts távol tőlem minden mohóságot. Távoztass tőlem a test kívánságát, ne vegyen erőt rajtam a fajtalan vágy, és ne engedj át a szeméremtelen és dőre léleknek. Hallgassátok, fiaim, a tanítást a szájról, aki ehhez tartja magát, nem megy tönkre ajka miatt, és nem bukik el a legrútabb tettek által. Hiúsága folytán esik csapdába a bűnös, és miatta botlik a kevés és gyalászkodó. Ne szokja meg szád az esküvést, mert sok botlás következik ezáltal. Neved szádba Elohim nevét szüntelen, és a szentnek nevét ne kevert beszédetbe mert nem maradsz ezek miatt büntetlenül. Mint a szolga, akit folyton kérdőre vonnak, és a kék foltok nem hiányoznak róla, úgy mindaz, aki esküdözik, és a nevet száján hordozza, soha nem tisztul meg a bűntől. A férfi, aki sokat esküdözik, eltelik törvényszegéssel, és a csapás el nem távozik házától. Ha esküszegű, a bűne rajta van, ha föl sem veszi, kétszeresen védkezik ha pedig hamisan esküdött, nincsen mentsége, és háza betelik büntetéssel. Van még egy beszéd is, amely halált érdemel, elő ne forduljon az Jákob örökségében. Hisz távol állnak mindezek a jámboroktól, mert ők nem hemperegnek bűnökben. Ne szokja meg szád a zabolátlan beszédet, mert bűnös szó van benne. Amikor előkelők körében állsz, gondolj apádra és anyádra, hogy el ne feledkezzék rólad Elohim a színük előtt, és szokásodtól elbódítva gyalázatot ne szenvedj. Ne kelljen kívánnod, hogy meg se születtél volna, s meg ne születésed napját. A gyalázatos beszédhez szokott emberen nem fog a nevelés teljes életében. Kétfajta ember bővelkedik bűnben, a harmadik pedig haragot és romlást hív ki magára. Mert a heves vágy, mint az égő tűz el nem alszik, amíg csak el nem emészt valamit. Az ember, aki önnön testével védkezik, fel nem hagy vele, amíg a tűz ki nem ég. Minden falat édes a parázna embernek, el nem fárad és mindvégig bűnözik. Mindaz, aki ott hagyja saját ágyát, kockára veti életét, és mondja, ki lát engem? Sötétség vesz körül, és falak takarnak. Senki sem néz engem. Kitől féljek, nem gondol a magasságbeli bűneimmel és nem tudja, hogy az ő szeme mindent meglát. Az ilyen emberi félelem ugyanis előzi magától Elohim félelmét, mert csakis az emberek szemétől tart. Nem gondol azzal, hogy jahua szeme a napnál is sokkal fényesebb, kémleli az ember minden útját és a tenger mélységét, és látja az emberek szívének legtitkosabb rejtekét. Mert jahua Elohim ismert mindent, még mielőtt megteremtette de bevégzésük után is meglát mindeneket. A város utcáin bűnhődik majd az ilyen, megkergetik, mint a csikót, és elkapják, ahol nem is gondolja. Megszégyenül majd mindenki előtt, mert nem gondolt Jahu a félelmével. Így jár minden asszony is, aki elhagyja férjét, és házasságtörésből állít örököst. Először azért, mert engedetlen volt a fölséges törvénye iránt, másodszor, mert férj ellen vétett, harmadszor, mert házasságot törve bujálkodott, és más férfitől szerzett magának gyermekeket. A közösség elé vezetik az ilyet, és gyermekei megszenvednek érte. Nem hajtanak gyökere gyermekei, és ágai nem teremnek gyümölcsöt. Átokként hagyja emlékét, és nem lehet eltörölni gyalázatát. A hátrahagyottak pedig belátják, hogy nincs jobb az Elohim félelménél, és semmi sem édesebb, mint figyelni Jahua parancsaira. Nagy dicsőség követni Jahuát, mert ezzel lehet tőle hosszú életet nyerni. 24. rész Magasztalja önmagát a bölcsesség, tiszteletben áll Elohimnál, s dicsekszik népe körében. Kinyitja száját a magasságbeli közösségében, és dicséri magát a közösség előtt. Magasztalják népe körében, megcsodálják a szentek közösségében, dicsérik a választottak sokasága előtt, s áldják az áldottak közt, amikor így szól. A magasságbeli szájából jöttem elő, mint elsőszülött valamennyi teremtmény előtt. El nem múló fényt gyújtottam az égen, és mint köd borítottam az egész földet. A magasságban van az én lakásom, és trónom felhő oszlopon áll bejártam az ég kerekségét egymagam. Behatoltam a tenger mélységébe, végigmentem a tenger hullámain, és megálltam a földön mindenhol. Minden nép és valamennyi nemzet fölött uralmat gyakoroltam. Erőmmel jártam minden között, ami magas és ami alacsony. Nyugalmat kerestem mindezek között, hogy Jahua örök részében tartózkodjam. Akkor meghagyta nekem a mindenség teremtője, aki teremtett engem, s nyugalmat adott a sátramnak, és azt mondta nekem. Jákobban lakjál, Izraelben legyen örök részed, és választottaim között verd gyökeret. Kezdetben teremtettek engem még a világ előtt, és nem szűnöm meg sohasem. A szent hajlékban tettem szín előtt szolgálatot, majd pedig Sionban kaptam állandó lakást. A szent városban találtam ekkép pihenőt, és Jeruzsálem lett uralmam székhelye. A dicsőséges népközt vártam gyökeret, az én Elohimem részében, az ő örökségében, s a szentek gyülekezetében megtelepettem. Magasra nőttem, mint a cédrus a Libanonon, mint a ciprus Sion hegyén. Felnőttem miként a pálma Káderben, mint a rózsaliget Jerikóban mint a díszes olajfa síkságon magasra nőttem, mint a platán a víz mellett, a tereken. Illatozom, mint a fahé és a fűszeres balzsam, mint a válogatott mírha kellemes illatot árasztok, mint a stórax, a galbán, az ónix és a takté, mint a magától fakadó tömjén illattal töltöm be lakóhelyemet, s illatom, mint a szintiszta balzsamé. Kiterjesztem ágaimat, mint a terebint, ágaim pompásak és szépségesek. Jó illatot árasztok, mint a szőlőtő, és virágomból pompás dús gyümölcs terem. Anyja vagyok a szép szeretetnek, az Isten félelemnek, megismerésnek és a szent reménynek. Nálam van az út és az igazság minden kegyelme, nálam az élet és az erény minden reménye. Jöjjetek hozzám mind, akik kívántok engem, és teljetek el gyümölcseimmel, mert lelkem édesebb a méznél, és birtoklásom jobb a lépes méznél. Emlékezetem él minden idők nemzedékeiben, akik engem esznek, még inkább éheznek, akik engem isznak, még inkább szomjaznak, aki rám hallgat, meg nem szégyenül, és akik értem fáradnak, nem esnek bűnbe. Akik fény derítenek rám, örök életet nyernek, Áll mindez az életkönyvére, a magasságbeli szövetségére és az igazság ismeretére, a törvényre, amelyet Mózás az igazság gyanánt örökül adott Jákob házának és ígéretül Izraelnek. Megígérte Dávidnak az ő szolgájának, hogy igen hatalmas királyt támaszt tőle, aki a dicsőség trónján örökké ül. Ez a törvény árasztja a bölcsességet, mint a píson, és mint a tigris a zsengék napjain. Megtölt belátással, mint az Eufrátesz, és bőséget oszt, mint a Jordán, aratáskor. Okulástól duzzad, mint a Nílus, mint a Geon szület idején. Nem győzte átkutatni az első, de az utolsó sem tudott a végére járni, mert bölcsessége a bőségesebb a tengernél, és útmutatása a nagy óceánnál. Én a bölcsesség, Folyamatokat bocsátottam ki magamból. Olyan vagyok, mint a mérhetetlen folyam ágya. Úgy érkezem a paradicsomból, mint a folyam medre, mint a csatornája. Azt mondtam, megöntözöm beültetett kertemet, és megitatom mezőm terményeit. És íme a medrem bőséges folyam lett. A folyamon pedig majd, hogy tengerré nem változott. Mert, mint a hajnal pírját, felragyogtatom tudásomat minnyájuknak és hirdetem azt messze vidékeken. Behatolok a föld minden alsó részébe, felkeresem az összes alvót, és megvilágítom mindazokat, akik bíznak Jahuában. Kijöntöm továbbra is a tanítást profétai szóval. Azoknak juttatom, akik bölcsességet keresnek, és nem hagyok fel vele nemzedékről nemzedékre, míg el nem jön a szent korszak. Hadd lássátok, hogy nem csak magamnak fáradtam, hanem mindazok javára, akik igazságot keresnek. 25. rész. Három dologban talál gyönyörűséget lelkem, amelyek kedvesek Elohim és emberek előtt. A testvérek egyetértése, a jóbarátok szeretete, és a férfi és nő, ha megértik egymást három dolgot viszont gyűlöl a lelkem, és nehezen szívlelem létüket. A gőgös szegényt, a hazug gazdagot, és a balga oktalan öreget. Amit nem gyűjtöttél fiatalkorodban, hogyan találhatnád meg vénségedre? Milyen jól áll az őszhajnak a döntés, és az öregeknek, ha tanácsot adni tudnak. Milyen jól áll az élteseknek a bölcsesség, és a tiszteseknek az értelem és megfontoltság az öregek koszorúja a bőséges tapasztalat, és dicsőségük Elohim félelme. Kilenc meglepő dolgot dicsérek, a tizediket is említi nyelvem az emberek előtt. Ezek, az ember, aki örömetleli gyermekeiben, aki élve éri meg ellenségei vesztét, boldog, aki okos asszonynal él, aki nem botlik nyelvével, aki nem szolgál magához méltatlanoknak. Boldog, aki igaz barátot talál, aki hallgató fülnek hirdeti az igazságot, nagy, aki bölcsességet, lelt és tudást, és nincs különb annál, aki féli huát. Elohim félelme mindenen túltesz. Boldog az ember, akinek megadatott Elohim félelme, aki ragaszkodik hozzá, van-e párja annak. Elohim félelme az Isten szeretet kezdete, a hit pedig az ő követésének a kezdete a legfájóbb seb a szív bánata, és a legnagyobb gonosság az asszony gonossága. Inkább bármilyen sebet, csak szívbeli sebet ne. Bármi gonosságot, csak asszonynak gonoszságát ne. Bármi megpróbáltatást, csak megpróbáltatást rossz részéről ne. Bármilyen bosszút, csak ellenség bosszúját ne. Nincs fej, amely gonoszabb a kígyó fejénél, és nincs harag, amely felülmúlná az asszony haragját, Kellemesebb együtt lakni az oroszlánnal, sárkánnyal, mint együtt élni rossz lelkű asszonnyal. Eltorzítja a gonosság az asszony arcát, elsötétíti ábrázatát, mintha medve lenne, úgy fest, mint a gyáz barátai körében ülve fohászkodik a férje, is, ha meghallja őt, csendesen felsóhajt. Eltörpül minden gonosság az asszony gonossága mellett, had a bűnösök sorsa homokos lejtő az öregember lábának. Ilyen a nyelves asszony a szelíd urának. Ne nézd az asszony szépségét, és ne kívánd meg az asszony szépsége miatt. Az asszony haragja tiszteletlenség, egyben nagy gyalázat. Az asszony, ha üvé az elsőség, ellenkezik férjével. Levert kedély szomorú arc, és sebzett szíva rossz asszony. Ernyet kéz, roskadó térd az asszony, aki nem boldogítja férjét. Asszonytól jött a bűnnek kezdete, és miatta halunk meg minnyájan. Ne engedj a víznek kiutat, még csekélyed sem, és ne engedj egy rossz asszonynak szabadságot kimenőre. Ha nem jár kezedre, és szégyenbe hoz ellenségeid előtt, vágd előtt testettől, és bocsásd el házattól. 26. rész. A jó asszonynak boldog a férje, éveinek száma kétszeres lesz. A derékasszony jól tartja urát, s az békében tölti el éveit. A jó feleség jó osztályrész, mely Istenfélő férfinak jut jó tettekért. Legyen ő bár gazdag vagy szegény a szíve jókedvű, és arca is vidám minden időben. Három dologtól fél a szívem, a negyedik színétől pedig rettegek a város plegykájától, a nép zendülésétől, a hazugrágalomtól. Mindezek a halálnál is rosszabbak, de keserű fájdalom is gyász a féltékeny asszony. A féltékeny asszonynál ostora nyelv, amely közlékeny mindenkivel szemben. A rossz feleség, mint a lötyögő járom az ökrön, aki hozzáér, mintha skorpiót fogna. Nagy bosszúság a részeges asszony, szégyenét, csúfságát nem lehet eltakarni. Az asszony paráznasága a szeme járásán és a szempilláin is látszik. Az asszonyt, ha nem javul, erősen őrizd, hogy ne éljen a kínálkozó alkalommal. Vigyázz állandóan illetlen szeme járására, egyébként ne csodáld, ha elhanyagol téged. Mint a szomjas vándor, kitájt a száját a forrásnál és iszik minden közeli vízből, leül minden karó mellé, és a tegeszt minden nyílnak nyitva tartja, amíg csak bele nem fárad. A szorgos asszony kedvessége elbájolja férjét, és megerősíti csontjait. Elohim ajándéka a fegyelmezettsége, az asszony okossága és hallgatagsága, és nincs a jól nevelt léleknek méltó ára. Mindennél bájosabb a szent és szemérmes asszony, és nincsen semmi méltó ellenértéke a mértékletes léleknek. Ami a felkelő nap, Elohim magas egén a világnak, az a jóasszony bája házának ékességére. Tündöklő lámpás a szent mécs tartón. Ilyen a szép arc a jó termeten. Aranyoszlopok ezüst talapzaton, ilyenek a formás lábak a szép termetű asszony sarkain. Örök alapzat kemény sziklán, ilyenek Elohim parancsai a jámbornő szívében. Két dolog miatt szomorú a szívem, és a harmadik miatt harag fog el engem. A harcos, aki nélkülözésben sanyarog, az okos ember, ha lenézik őt, és aki elpártol az igazságtól a bűnhöz, azt Elohim pallosra tartogatja. Két dolgot látok nehéznek és veszélyesnek. Nehezen marad a kereskedő vétek nélkül, és nem marad mentes a szatócs az ajkak bűnétől. 27. rész Sokan védkeztek nélkülözés miatt, s aki meg akar gazdagodni, elfordítja szemét. Szilárdan áll a karó kövek közé ékelve, így szorul bűn az eladás és vevés közé. A bűnössel együtt a bűnre is összetörés vár. Ha nem ragaszkodsz buzgón, jahu a félelméhez hirtelen összedől a házad. Visszamarad a pejva rostáláskor, így az ember gyengéje is, ha elgondolkodik felette. A kemence próbára a fazekas edényeit, az igaz embereket pedig a nyomorúság kísértése. A fa gondozásáról gyümölcse tanúskodik, az ember szívének gondolkodásáról pedig a beszéde. Senkit se dicsér mielőtt nem beszélt, mert ez az ember próbája. Ha az igazságosságot nyomon követed, el is éred, és magadra veheted díszes ruhagyanánt, nála vehetsz lakást, s az oltalmába fogad téged örökre, és erős támaszod lesz a számadás napján. A maguk fajtájához gyülekeznek a madarak, a becsületesség is azokhoz tér, akik gyakorolják. Prédára les folyton az oroszlán, így a bűn is azokra, akik jogtalanságot cselekszenek. A jámbor ember álhatatos a bölcsességben, mint a nap, a balga azonban változik, mint a hold. A balgák közt tartogasd a szót a kellő időre, az okosok közt azonban állandóan időzzel. A balgák társalgása útálatos, és nevetésük gyönyörködés a bűnben, az esküdözők beszéde hajmeresztő, tiszteletlenségük előtt be kell dugni a fület. A dőfesök viszája vérontással jár, és kellemetlen hallgatni átkozódásukat. Aki elárulja barátja titkait, elveszti bizalmát, és nem talál többé szíve szerint való barátot. Szeresd barátodat, és légy hű hozzá, de ha elárulta titkait, ne szaladj utána mert miként az ember, aki elherdálta örökségét, te is elvesztetted társad barátságát, mint ahogy elereszti a madarat a kezéből, te is elengedted barátodat, és nem kapod vissza többé. Ne járj utána, mert messze távozott, elmenekült, mint a gazella a hálóból, mert sebet kapott a lelke, és nem tudott többé bekötözni. Még szitokszó után is ki lehet békülni, de aki elárult a barátja titkait, annak a boldogtalan léleknek nincs többé reménye. Aki hunyorgat szemével gonoszban töri fejét, de senki sem veti el magától. Szájával szépeket mond neked szemtől szembe, és megcsodálja beszédedet, később azonban fordít a szavain, és botrány talál beszédedben. Sok dolgot utálok, de egyet sem úgy, mint az ilyen embert, és Jahua is gyűlöli őt. Annak a fejére esik a kő, aki a magasba dobja, és az álnokul az álnoknak okos sebet. Aki vermetás maga esik bele, aki követte társa elé, belebotlik abba, és aki másnak törtvet, maga vészel benne. Aki gonosz tervet kovácsol, rágördül az vissza, s azt sem tudja majd, honnan jött az rá. Csúfság és gyalázat vár a dőfösökre, mint az oroszlán, úgy les rájuk a megtorlás. Csapdában vesznek el, akik igazak elestén vigadnak. Fájdalom emészti el őket, mielőtt meghalnak. Harag és dű utálatos mindkettő, csak a bűnös ember ragaszkodik hozzájuk. 28. rész Aki bosszút akar állni, bosszud bosszút rajta, és megtartja az ő bűneit is. Bocsáss meg társadnak, ha vét ellened, akkor te is, amikor könyöröksz, elnyered bűneid bocsánatát. Ember ember ellen haragot tart, és Elohimnál keres gyógyulást. A hozzá hasonló embernek nem kegyelmez, és mégis önnön bűneért imádkozik. Haragott tart, holott csak ember és bocsánatot kér Elohimtől. Kikönyörög majd az ő bűneért. Gondolja végső dolgokra, és szűnj meg gyűlölködni, a bomlásra és a halálra, s tarts ki parancsai mellett. Gondolj Elohim félelmére, és ne tarts haragott társaddal. Gondolj a magasságbeli szövetségére, és nézd el társad tévedését. Tartózkodj a viszálytól, akkor kevesebb lesz a bűn, mert a hirtelen haragú ember viszájt szít, a bűnös ember barátokat fordít szembe egymással, és viszájt hint a békében élők közé. Amilyen az erdő fája olyan a tüze is, amilyen az ember hatalma olyan a haragja is, és vagyona szerint növekszik indulata. A parázs veszekedés tüzet gyújt, és a hirtelen viszály vérontásra vezet. Az árulkodó nyelv pedig halált okoz, ha fújod a szikrát, lángra gyul, ha pedig ráköpsz, elalszik. Mind a kettő a szádból jön elő. Átkozott a besúgó és a két nyelvű, mert sok békében élőt háborgat. Már sokakat ingatott meg a rágalmazó nyelv, és űzött egyik néptől a másikhoz, elpusztított gazdag, fallal körülvet városokat, és aláásta előkelők palotáit. Megtörte népek erejét és szétszort hős nemzeteket. Derékasszonyokat űzött ki már a rágalmazó nyelv, és fosztott meg munkájuk gyümölcsétől. Aki adrá nem talál nyugalmat, és nem talál barátot, akire hagyatkozzon. Csíkot hagy az ostor csapása, de a nyelv csapása a csontokat is összetöri. Sokan hullottak már el a kard élétől, de nem annyian, mint ahány a nyelv miatt mentek tönkre. Boldog, akit megóvnak a gonosz nyelvvel szemben, aki nem volt kitéve dühének, aki nem vonszolta annak igáját, és nem hordozta bilincseit. Mert igája vasiga, és köteléke ércbilincs. Halál a csúfos halál, jobban nál az alvilág. Hatalma azonban nem állandó, csak a gonoszok útjait tartja hatalmában, de nem perzseli lángjával az igazakat akik elhagyják Elohimet, azok esnek hatalmába. kigyúl az bennük, s el nem alszik. Rájuk roha, mint az oroszlán, és marja őket, mint a párduc. Kerítsd a füledet tövis sövényel, és ne hallgass a gonosz nyelvre. Készíts szádra ajtót és reteszt. Ha elzárod aranyodat, ezüstödet, szavaidnak is készíts mérleget, és szádnak megfelelő zabolát. Vigyázz, hogy el ne esse a nyelv miatt, le ne roskadja rád leső ellenségek előtt, és bukásod gyógyíthatatlan, halálos ne legyen. 29. rész Aki irgalmas kölcsön a társának, s aki megragadja kezét, teljesíti a parancsokat. Adj kölcsön társadnak, amikor rászorul, de fizesd is vissza idejében társadnak. Tartsd meg szavadat, és légy megbízható iránta, és bármikor megkapod, amire szükséged van. Sokan talált jószágnak tekintik a kölcsönt, és kellemetlenséget szereznek segítőiknek. Amíg meg nem kapják, kezet csókolnak annak, aki adja, és alázatos szóval tesznek ígéretet. Amikor pedig vissza kell fizetni, halasztást kér az ilyen. Kedvetlenül beszél, panaszkodik, és az időt okolja. Ha megadhatná is vonakodik, alig adja meg az összeg felét, és talált jószágnak gondolja. Ha pedig nem, akkor megfosztotta társát pénzétől, és ellenségévé teszi. Holott az rá nem szolgált arra. Szitokkal és átokkal fizet neki, tisztelet és jótet helyett gyalázattal illeti. Sokan tagadják meg a kölcsönt, s nem rosszaságból, hanem attól való félelmükben, hogy ok nélkül kárt vallanak mindazonáltal légy nagy lelkű a nyomorúságos iránt, és ne zaklasd az alamizsnáért. Karold fel a szegényt a parancs kedvéért, és szorultságában ne engedd el üresen. Hagyd elveszni pénzedet testvéredért, barátodért, és ne rejtsd kő alá, hogy ott vesszen. Helyezd el kincsedet a magasságbeli parancsai szerint, akkor aranynál is többet érez neked. Zárd az adományt a szegény szívébe, és ő majd közben jár érted minden bajban. A hős pajzsánál és lányzájánál is jobban megvéd az téged, ellenségeddel szemben. A jó ember kezességet vállal társáért, csak az hagyja őt magára, aki elvesztette szégyenérzetét. El ne felejtsd a kezes jó tettét, hisz önmagát adta érted. A bűnös a kezes vagyonát eltékozolja. És a hálátlan cserben hagyja megmentőjét. Sok tehetős embert tett már tönkre gonosz kezesség, és hányta vetette őket, mint a tenger hullámait. Gazdag férfiakat tett már hontalanná, úgy, hogy idegen népek között bújdostak. Gonosz kezességbe a bűnös rohan, aki áthágja Jahúa parancsait, aki sok ügybe kezd, perbe keveredik. Karold fel társadat, amint csak teheted, de vigyázz magadra, hogy lépre ne menj. A fő dolog az ember életében a víz és a kenyér, a mezítelenséget befedő ruha és a lakás. Jobb a szegény élete deszkafödél alatt, mint fényes lakoma idegenben, otthon nélkül. Érd be kevéssel sok helyett, akkor nem kell a kóborlás vágyját viselned. Nyomorúságos élet házról házra járni, ahol az ember megszáll, nem cselekedhet szabadon, és nem nyithatja ki száját. Ahol befogadják szállásra, hálátlanokat etet és itat, emellett még eféle sértéseket kell hallgatnia. Eredj idegen terítsd az asztalt, és ami a kezedben van, vendéged meg azzal a többit. Eredj egy máshová tisztes barátaim miatt, vendégül jött testvérem, szükségem van házamra nehezére esik mindez a jó ízlésű embernek, hogy szemére vetik nemzetségét, és szídják, mint valami uzsorást. 30. rész Aki szereti fiát, nem sajnálja tőle a vesszőt, hogy a végén öröme legyen benne. Aki fenyíti fiát, dicséretet arat miatta, és büszke lehet rá háza nép előtt. Aki oktatja fiát, irigyévé teszi ellenségét, és nagyra lehet vele barátai előtt. Ha meghal az apa, mintha meg sem halt volna, mert hasonmását hagyta maga után. Látja életében és örömét leli benne, halálakor pedig nincs miatt a gondja, és nem szégyenül meg ellenségei előtt. Mert védőt hagy hátra házának az ellenségekkel szemben, barátainak pedig társat, aki hálával fizet. Aki kényezteti fiait, saját sebeit kötözheti és minden kiáltásukra megrendül bensejében. Csökönyös a ló, ha nem idomítják, a szabadjára engedett fiú pedig arcátlan lesz. Kényesztesd a fiút, majd rémületbe ejt, csak mókázzál vele, majd megszomorít téged. Nem ulas vele, hogy meg ne bánd, és végül el ne vássan a fogad. Ne enged szabadjára ifjú korában, és ne nézd el önfejűségét. Hajd meg nyakát ifjúságában, és verd a hátát, amíg gyermek, hogy dacos ne legyen, és ellened ne szegüljön, mert ez fájdalmat okozna szívednek. Fenyítsd fiadat, és bajlódj vele, hogy meg ne ütköz majd a gyalázata miatt. Jobb a szegénynek, aki ép és egészséges, mint a gazdagnak, aki gyenge és nyavaja verte. Igaz szentség mellett többet ér a lélek egészsége bármennyi aranynál, ezüstnél, és az éptest mérhetetlen gazdagságnál. Nincs gazdagság, amely felér az éptest gazdagságával, és nincsen gyönyör, amely túltesz a derűs kedélyen. Jobb a halál a keserves életnél, s az örök nyugadalom a hosszas betegségnél. Jó falat csukott száj előtt olyan, mint a sírköré rakott ételáldozat. Mire jó az áldozat a bálványnak, ha sem meg nem eszi, sem a szagát nem érzi. Ilyen az is, akit üldözőbe vet Jahua, aki bűne bérét hordozza. Csak nézi a szeme is felsóhajt, mint az eunuk, aki leányt ölel és epekedik. Ne add át lelkedet a bánatnak, és ne gyötörd magadat gonddal. A szívbeli öröm, élet az ember számára, és ki nem fogyó szent kincs meghosszabbítja a vidámság az ember életét könyörülj lelkeden, és légy Elohimnak tetsző, légy tartózkodó, uralkodj szíveden az ő szentsége szerint, és tarts távol magattól a szomorúságot. Mert már sokakat megölt a búsongás, nincs is haszon belőle. Az irítség és harag életet rövidít, s idő előtt öregít a gond. Vidám a szív és jókedvű az étkezésnél, mert étkeit gondosan készítik. Remélem hasznosnak találtátok a videót, mindenkinek a legjobbakat, Shalom és Hallelujah!